Köszöntöm nézőinket, Sinka Istvánnal beszélgetünk, hiszen a Karcagi Birkafőzők Egyesülete egy nagyon szép megtiszteltetésnek tette eleget, hiszen a parlamentben voltak a Hungarikumok napján. A Karcagi Birkapörkölcsről már többször beszélgettünk, de azért aki nem tudja, hogy hogyan is jutottunk el a Hungarikummal nyilvánításig, kérem néhány mondatba foglalja össze. Köszöntöm a nézőket én is. Hát kicsit pár évvel szaladjunk vissza, 2009-ben a kunsági birkapörkölt karcagi hagyományát felvették a Szellemi Kulturális Örökség Nemzeti Jegyzékére. Ez jó ajánlás volt arra, hogy bejusson a hír védjegyre is, és innen szinte egyenes út vezetett a Nemzeti Értéktárba, ami a legjobb ajánló volt ahhoz, hogy Hungarikum lehessen, és múlt hét 22-én dr. Kövér László házelnök úr meghívást küldött nekünk az Egyesület részére, és a parlamentben egy újévi fogadást tartott, ahol mind a 25 elem, akik jelenleg a Hungarikum listán fent vannak, az képviseltette magát. Tehát ott voltak a Hortobágyról, a Fertőtó környékéről, ugye a Herendi porcelán, a Gyulai kolbász, Csabai kolbász, a Matyók, a Solymászok, tehát akik jelenleg fent vannak a Hungarikum listán. Azt hiszem, hogy önöknek azért egy megtiszteltetés volt, hogy a parlamentben voltak, 23-án pedig a vidékfejlesztési miniszter úr, dr. Fazekas Sándor is a Hungarikumok napján fogadta az Egyesületet és a többi hungarikumos képviselőt. Így van, ez a Vajdahunyad várban történt. Itt a diplomáciai testületek is meghívott vendégek részére Fazekas Sándor miniszter úr adott egy újévi köszöntőt, egy újévi fogadást. 200 ember volt jelen, és azzal is megtiszteltük ezt a meghívást, hogy két kollégám, Varga Viktor és Szabó Peti egy birkát készítettek el, egy birkapörköltet, és a nagyon sok egyéb feltállalt ingyenségek között ez is szerepelt. És az érdekessége ennek az ételnek, hogy ezt minden vallási felekezet is eheti a világon, és nagyon sokan megkóstolták. Azt hiszem, hogy lehet ezt még azért fokozni, biztos lesznek idén is olyan jeles rendezvények, amelyekre készülnek, a Birkafőző Fesztiválon kívül. Mit tudunk arról, hogy hol vannak már meghívások, konkrét meghívások vannak-e már, vagy majd ez úgy jön évközben? Hát évközben is jelentkezik majd, de ugye lehetőség volt egy pályázati anyagot benyújtani, és 2,5 millió forint körüli összeget elnyertünk, és ebben benne van 9 helyszínnek a részvételi lehetősége is. Hát nyilván az ismertebbek Túrkeve, a karcagi, mindenek előtt a karcagi birkafőzés, és hát nagyon sok vendég meghívás. A Szellemi Örökség, ennek két jelentős alkalma van, egyrészt a Pünkösdőlő, a Szentendre és Kanzenba, illetve valamelyik helyszínen, Budapesten lesz megrendezve, de Borsod-Nádasról kaptunk, Hajdúböszörményből kaptunk meghívást, tehát nagyon sok helyen meg lehet jelenni. Akkor reméljük, hogy mindenhol nagyon ízleni fog a karcagi birkapörkölt, hiszen azért szoktuk látni a fotókat, hogy üresen maradnak a kondérok, tehát nem nagyon marad még egy falat sem a végén. Hát örülünk, hogy ezt a sikert elérte ez a nemes étel, amit itt az őseink kikísérleteztek, egy letisztult évszázadokra visszamenő hagyományt tudunk tovább éltetni. Jó munkát kívánunk az Egyesület tagjainak ebben az évben is. Nagyon szépen köszönöm. Nagy György Jenőt kérdezzük az Egyesület munkájáról, hiszen az előbb már hallottuk Sinka Istvántól, hogy egy sikeres pályázatot nyújtottak be. Gyarapodott-e a tagság, vagy fontos-e, hogy gyarapítsák a tagok számát, vagy van egy állandó létszám, ami elegendő ahhoz, hogy el tudjanak menni különböző rendezvényekre? Természetesen fontos számunkra, hogy gyarapodjon a létszám, de szeretnénk a létszámot olyan emberekkel növelni, akik tényleg tesznek is ezért az egyesületét, illetve szeretik ezt a fajta egyesületi tevékenységet, amit mi csinálunk. Most jelenleg az egyesületnek 42 fő állandó tagja van, hát lehet, hogy csökkenni is fog az idén, már van, aki betegség bármi miatt abbahagyta múlt évben, várunk csatlakozókat is, vannak is képbe. Nem mondunk senkinek se nemet, akit úgy érezzük, hogy tud tenni az egyesületért.
És hát azért a főzés tudományát is át kell adni, hiszen látjuk azért, hogy szerencsére vannak fiatalabbak is az idősebbek mellett, hiszen mondta, hogy az idősebbek közül azért már idén a főzés nem mindenki fogja vállalni, de azt gondolom, hogy fontos, hogy legyenek fiatalok is. Fontos céljaink közé is tűztük ki, hogy a fiatalokat megtanítsuk erre a hagyományos főzési módra, főzési technikára. Vannak is mellettünk gyerekek, taguknak a mostani gyermekei, ott ülnek a kaszrony mellett, nézik, figyelik, akár a tűzre is tesznek, akár keverik is, de van, aki már önállóan is ellátja ezt a feladatot. Tehát akkor az utánpótlás kinevelése az folyamatos. Ön egyébként kitől tanulta meg a főzés technikáját? Ez is ilyen családi örökség? Természetesen. Édesapámtól tanultam az alapjait. Édesanyám meg gyakorlatilag a fűszerezést is, ő meg azt tanította meg, mert aputól nehéz volt kihúzni ezt a dolgot. Egyáltalán mindenkinek megvan a saját technológiája, mit tesz bele, egy nagyon pici módosítás mindig van ebbe, úgy gondolom. Én anyukámtól tanultam, utána meg én hozzátettem a saját dolgaimat. Hát akkor reméljük, hogy még sok-sok pörköltet fog ebben az évben is készíteni, hiszen azért hallottuk, hogy több helyszínen jelen lesznek a karcagi birkafőzők ebben az évben is. Nagyon-nagyon-nagyon sok meghívásunk van már erre az évre. A pályázattal kapcsolatban szintén plusz 9 rendezvényünk képbe került, amin részt kell vennünk. Illetve hát az összes tavain, ahol már mi részt vettünk oda, mindig szívesen várnak, és ezekkel minden évben több rendezvényen kell részt vennünk. Igyekszik az Egyesület mindenkinek a kérését teljesíteni, illetve kívánságát minél jobb minőségbe teljesíteni. Akkor azt kívánjuk, hogy sok-sok ezer adag pörkölt fogjon el ebben az évben is, amit önök készítenek. Hát köszönjük szépen az Egyesület nevében, és mi is ezt szeretnénk, hogy mindenki meg legyen elégedve a munkánkkal. Szabó Péterrel beszélgetünk. Először is arra szeretném faggatni, hogy ön kitől tanult el a birkafőzés tudományát, hiszen itt hallottuk Jenőtől, hogy náluk azért apukája egy picikét nem annyira volt erre befogadó, hogy átadja, hanem el kellett lesni. Önöknél ez mennyire volt természetes? Hát én is édesanyámtól tanultam. Nyilván szerintem mindenki a családból hozza ezt a fajta tudományt. Másoktól nagyon nehéz ezt ellesni. És hogyan érzi, mennyire tanult már bele, hiszen úgy szokták mondani, hogy karcagon egy 40 éves férfinak már azért tudnia kell birkát főzni. Ön hány éves korában kezdett el először úgy önállóan főzni? Hát önállóan, ugye az ember még fiatal, addig ezzel nem szokott foglalkozni. Akkor érzi már a jelentőségét ezeknek a hagyományoknak, amikor már egy bizonyos életkort elért szerintem. Egy birka főzéséhez is szerintem kell egy bizonyos életkor és tapasztalat ahhoz, hogy mit engedhet meg magának és mit nem, mert ezt azért nem 3-4 ember elé kell tenni ezt a terméket, hanem 50-60 ember fogja elfogyasztani. Tehát én 30 éves korom körül kezdtem el. Van-e valami speciális olyan dolog, amit megoszt a többiekkel, tehát hogy oda mennek önökhöz, akkor szívesen elmondják, hogy az érdeklődnek, hogy hogy kell, hiszen mi karcagiak tudjuk, hogy mi a titka, hogy hogyan kell felkészíteni, de valaki csak most látott esetleg birka pörköltöt, ott most is Pesten, hiszen feléjük ez nem ismert dolog. Én úgy gondolom, hogy nem szoktunk, az Egyesület tagjai sem szoktak ezzel titkolózni. Meg szoktuk mondani azt, hogy hogyan készítjük, elcsodálkoznak rajta, de ugyanúgy meg szoktuk mondani a fűszerezés arányát, mindent meg szoktunk mondani, ettől függetlenül is óriási. Tehát sokszor meg kell ahhoz főzni, hogy úgy sikerüljön, ahogy ez kell. Még annak a birtokában is, hogy tudják, hogy mit kell beletenni, és azt hogyan kell felkészíteni. Nem szoktunk belőle titkot csinálni. Én legalábbis úgy látom. Az alapvető probléma az mindig ott szokott lenni, aki még nem evett ilyet, hogy akkor ez most paprikás vagy pörkölt, tehát azt hiszem innen is el kell indulni, tehát azért itt is vannak alapvető különbségek. Hát én pörköltet főzök, nyilván. Az, hogy paprikás vagy pörkölt, vagy ez egy gulyás, ez megnevezés kérdése is, tájegységeknek a megnevezés, tehát az egyes tájegységeken is máshogy nevezik ezeket. Mi pörköltet készítünk egyértelműen. Kóstoltuk már az ön által készített pörköltet is, de azért kísérletezni is szokott, hiszen volt már olyan főzőverseny, ahol különlegességeket is készített. Úgy gondolom, hogy azért ez is fontos, hogy a birka pörkölt mellé egyéb
karcagi különlegességeket is készítsenek egy-egy ilyen bemutatón? Igen, bár az egyesület ugye egyértelműen birkafőző egyesület, a feladata nyilvánvalóan az, hogy a birka pörköltet népszerűsítse és azt főzze. De hát vannak olyan rendezvények, amikor más arcunkat is meg tudjuk mutatni. Nem szakbarbárok vagyunk, hogy csak azt az egy ételt tudjuk készíteni. Úgy gondolom, hogy aki tud valamilyen egy ilyen birka pörköltet el tud készíteni, az nyugodtan belefoghat más pörkölt, vagy más gulyás, vagy bármilyen paprikás ételnek nevezhető ételhez. Én azt kívánom, hogy sokszor bizonyíthassa még a tudását, és akkor ugyanúgy, ahogy eddig adja át azoknak, akik érdeklődnek a karcagi birka pörkölt készítése iránt. Köszönöm szépen, és így legyen. Varga Viktort egy kicsit arról faggatom, hogy milyen érzés volt most Budapesten ott lenni és főzni, hiszen azért ez egy igazán jeles esemény volt. Igen, felemelő volt számunkra, hogy milyen környezetben főzhetünk, illetve az a vendégsereg, aki ott felsorakozott, az sem volt egy utolsó. Gondolom, hogy azért a karcagi fesztiválon már megszokta a tömeget, de itt azért tényleg voltak diplomáciai képviselőktől kezdve sok mindenki, tehát biztos, hogy egy érdekesebb volt. Mi volt a legnehezebb? Hát nehézséggel, hál' Istennek nem szembesültünk, mert maga ugye, mikor még mi főztünk, akkor még nagyon nem voltak jelen a jeles vendégek, de utána sikerült elvegyülni köztük. És egyébként ön kitől tanulta a főzés tudományát? Szerintem a többiekhez hasonlóan én is családból hozom a gyökereket. És hát azért itt a többieket képest azért pár éve fiatalabbnak gondolom, nem biztos, hogy így van, de úgy gondolom, hogy fiatalabb. Hány éve főz pörköltet? Hát én is a 30-as éveim után kezdtem el főzni, de cirka egy ilyen 8-9 éve. És mi volt a legelső, tehát aki, amikor legelőször főzött, ki volt a legnagyobb kritikus, a szülők, vagy családtag? Tehát hogyan értékelték a legelső önálló főzést? Hát a kollégák, akikkel főztünk, ők voltak az első zsűrik, de ízlett nekik. Utána finomítottunk még a dolgokon, de végül is ők voltak az elsők. Itt azért hallottuk Sinka Istvántól, hogy nagyon sok mindent meg lehetett kóstolni, hiszen az összes hungarikum jelen volt. Mi az, ami önnek tetszik? Hiszen a birkapörköt az egyértelmű, hogy karcagiként az a etalon, de mi volt az ott a többi bemutatott hungarikum közül, amit úgy szívesen megkóstolt, és ön is azt mondta, hogy igen, ez ugyanolyan értékes, mint a karcagi birkapörkölt. Hát én, mint húsevő, én elsősorban a csabai kolbászt kóstoltam, és azt szoktam is fogyasztani így családon belül, úgyhogy nekem ők ízlettek a legjobban. Én azt kívánom, hogy ez idei év is legyen sikeres, hiszen hallottuk, hogy sok-sok rendezvényre el fognak menni, és akkor legyenek jó kritikusai a vendégek, hiszen az azt jelenti, hogy elfogy minden, amit elkészítenek. Köszönjük szépen, és így legyen.